Na. Most működik, vagyok. Remélem. Legalábbis. Legalábbis. Jó. Hát, akkor visszatértem. Ha eddig is szar volt, akkor most meg még szarabb. Na, igen. Na, hol is tartottam? Valami igen, itt állt. Szóval igen, megint megtalált az internet probléma. Nagyon szeretjük az ilyet, nehogy véletlenül egy streamet végig tudjak úgy futtatni, hogy ilyenben ne szaladjunk bele. Úgyhogy most egyébként nem tudom, hogy milyen minőségben sikerül ezt az egészet eszközölni. Lehet, hogy legközelebb is ezt fogjuk csinálni, mert már kezd nagyon elegem lenni ebből az egészből, hogy most ilyen bebiztosított dologgal próbálkozok. Meddig kell nekünk elmenni? Eddig. Ami úgy néz ki, hogy most visszadugtam a... Konkrétan visszadugtam a wifi stickes dolgot, és egyszerre kapja hotspotról a netet. Igen, csak közben már egy kicsit ilyenkor mindig főbaszom magam. Egyszerre kapja a hotspotról, meg ugye a kábelről. És akkor ugye elméletileg, ha valamelyikről ingadozik, akkor a másikon keresztül azonnal balanszolná. Tehát nem bízok már semmibe, úgyhogy... Azt a kurva mekkora döglet, ez így, de mindegy. De rég vezettem már nyergest, így hirtelen azt sem tudom, hogy mi van. Ja, tényleg nem. Olyan ívet fordultam, azonnal fönn is akadunk. Nem tudom, hogy ez mennyire lesz így használható, hogy azért ez egy elég nagy dög. Így most, per pillanat. Az olyan, hogy nem erre fogjuk szerintem ezt az egész kódszerájt átrángatni, mert hogy nem lesz rá képes, hogy kezelje ezt a kérdéskört. Most nem látunk semmit. Na, de... Most mi van, öcsém? Nem igazán hiszlek el. Mi lenne akkor, hogyha mondjuk... Akkor húzd meg ezt. Na, akkor se. Akkor szarja esünt. Na, azért rám. Olyan nincs, hogy a csörlő nem működik. Na, olyan nincs. Kérdés az, hogy ez itt át tud-e mászni ezeken a szarokon. Nem tud. Nagyon jó. Szopottál volna bele, anyád. És ahogy hozzáér egyébként a sziklához, abban a pillanatban elkezdi amúgy izéni. Akkor jön ki a földből, akkor nő ki a földből az összes szikla, tehát hogy amúgy nem tudom, hogy ezt miért így gondolták, vagy miért kell így kinéznie, de hogy botrányos. Most itt az a nagy szerencsém, hogy elméletileg ugye én, hogyha ezt itt így húzom, akkor is előrefele fogok haladni. Megint szikla van alattam, ne basszál már meg. Duda. Azaz, úgy, nagyon helyes. Sose volt ilyen jó. Mondom, ezt ha ma befejezzük, most már ugye elvesztettem a fonalat, de ugye nagyjából 2,5 órámnál voltunk vala. Na, most ez nem tud itt átlépni. Hagyján, de hogy még szenvedünk is. Hát te biztosan nem erre jövünk. Lehet nem is ezzel kellett volna ezt az egészet csinálni, de most már mindegy. Basszak, ezt nem kötöm ki. Láttam már ilyet? Az, hogy ez a szar nem akadt eddig fönt. Az maga a csoda volt, na mindegy. És akkor utána végül mibe akadsz meg?
Szóltak anyádnak, hogy izé? Menj a picsába, vagy mi? Mondjuk ez is tök jó, hogy miért? Miért nem lehet valami küldetéshez kötni, hogy ez a szutyog innen eltűnjön mondjuk. Nagyon sokat segítene az életünkön. Nem is látom amúgy, hogy mi a szarcs. Mibe akadtál? Persze, hogy megint a gajtörő, vagy az alás is gátlóba. Zseniális. Semmi olyan pontot ugye nem látunk megint, ami bármennyire is hasznos lenne. Remek. Hogy egyik irányba sem megyünk. Hát ez aztán zseniális. Nézd meg. Lehet nem is baj, hogy amúgy kifolt a net, mert ez már nem lehet idegekkel bírni. Azt hiszi kibaszik velem, de most már csak azért se. Na mondjuk azért ezt már nem kéne, jó? Tehát azért itt oldalra már csak elengedném magamat, hogyha én lennék a kurva anyád. Köszönöm, hogy ilyen nem nagyon van a valóságban, ez ezer biztos, azért ilyet nem, azért ennyire nem. Na, elengedte. Kurva anyja. Átjutottunk. Baszódna meg. Lükvercej már, te marharépa. Na, hát, szia! Volt egy kis problémám. Gondolom feltűnt. Igazából. Azóta semmiről. Csak úgy döntöttem, hogy fejen állva sokkal könnyebb egyébként húzni ezt a szart. Igazából nem történt semmi, felvettük az utánfutót, most megyünk ide megtankolni. Aztán valamit kitalálunk visszafelére. Mert ez így nem biztos, hogy használható, de legalább nagyon nagy szopás. Annyi történt amúgy, hogy az internet az ugye, hát úgy döntött, hogy igazából miért nem megyek már aludni a picsába. Én mondtam neki, hogy baszakodja anyáddal. És végül ennyibe maradtunk. Tehát, hogy én most hotspotról küldöm a számítógépre, a telefonomról az internetot. És most arról fut a dolog. Tehát, hogy a szégyen az, hogy adatforgalomban ez majdnem ugyanazt jelenti.
És a másik nagyobbik szégyen az, hogy lehet, hogy ez megbízhatóbb. Ami egyébként szánalmas, de mindegy. Szóval, ja. De még az a szerencse, hogy gyakorlatilag szinte azonnal észrevettem, hogy... hogy mi történik, úgyhogy időbe tudtam reagálni. A cuccot jó lenne a kerekein húzni, de hát ez a gyengék fegyvere. Tehát miért lenne az jó nekem? Nem, ez így nem fog menni. Hát persze. Kérni akartam, hogy fulladjam el a picsába. Még jó, hogy ilyen lapos az a utánfutó, hogy így csúszik. Amúgy konkrétan lehet, hogy amúgy így jobban megy, mintha húznám, de ez most lényegtelen. Nem, amúgy nem, hazudok, de mindegy. Csak az a baj, hogy most ezt ha ki kell rángatnom egészen az izéig, a Azovig, ahol ugye daruval, de hát bazd meg, ennek is van daruja. Csak nem tudom, hogy ez a daru, ez alkalmas-e arra, hogy... hogy ilyen fajta feladatot ellássom. Nem. Hát... jó, mert innen meg már lehet, hogy meg tudom csörlővel úgy rántani, hogy... ez jó legyen. Haha! Azért azban benne volt a rutinos mozdulat. Úgy, hello, szia! Mondjuk tök jó, hogy ezt most fölakasztottam, de ahhoz, hogy ide bemenjek, biztos, hogy nem viszem be. Tehát ezt itt most akkor le is akasztjuk. Mert olyan gyes vagyok. Bemegyünk, megtankolunk. Legalább nem kell ketté tagolnom a streamet, mert magától ketté vágja ilyen ez a szerencsétlen. Csak YouTube-ra való kimentéskor kicsit körülményesebb. De mindegy. Amúgy tök jó, hogy basszus, két hetente egyszer tudok leülni a gép elé, akkor is basszik a net, tehát hogy ez Nem idegesítő, hanem... szolgáltatásért fizetsz, és csak akkor nem működik, amikor egyszer végre tudod használni. És egyébként az a durva, hogy pont a múltkor is ugyanígy volt. Hogy ilyen 10 óra magasságában, nem tudom, ilyenkor ráküldenek egy rendszerfrissítést, vagy a faszom tudja, de hogy... este 10-kor még az ember azért csak használja, most itt nem kell elvonatkoztatni semmitől, de hogy egyébként tényleg leülsz egy filmet megnézni, vagy akármi. Tehát pont akkor vagy otthon, késő este. Most részlet... nem kifejezetten arra gondolok, amikor egyébként pont nem, de hogy amúgy igen. És hogy ilyenkor így, Kicsit ilyen kiábrándító, na mindegy. De legalább jó megadóztatja most a Magyarország a telekommunikációs szolgáltatókat, mert ugye ők most a háború miatt nyerészkednek. Azt nem tudom, hogy ők ezt honnan számolták ki és miből gondolják, de ez van. Úgyhogy idő kérdése, hogy dráguljon a net, meg a telefon, mert valahol be kell hozni azt a többletadót, amit egyébként a többlet profit termel, miatt fizetnek. Tehát, hogy na mindegy, ezt ebben menjünk bele, mert úgy igazából nem értem, hogy ez hogy működik, úgyhogy mindegy. Viszont mindjárt ott vagyunk, úgyhogy elkezdhetünk megint egy kicsit azzal is foglalkozni, ami egyébként feladatunk lenne.
Ja, tényleg még ez a mocsár. Hát ezt még így elfelejtettem, hogy itt valahogy át kell jutni. Az a baj, hogy a hájat nem bírja. Nem, azt egyáltalán nem. A low pluszban meg igazából ugyanaz a lassú, csak többet zabál. Ó, hogy száradtál volna össze. Emlékeztek, mikor azt mondtam, hogy ez egy jó kocsi lesz erre a feladatra? Úgy néz ki, tévedtem. Most már vissza nem megyünk, úgyhogy... Kidöntünk egy-két fát. És már ott az Azov. Igazából ezt lehet, hogy pont fordítva kellett volna, hogy ezzel kidarúzni idáig ezeket a vackokat, és az Azovval kijönni, magas nyerek, stb. Mert hogy azért az... Hát na, csak még egy plusz tengelynyi kerék. Akárhogy is nézzük. Megjöttünk. Nem volt nehéz nálam idáig eljutni. Ó, hát... Tudod mit? És már nincs kedvem baszakodni veled, úgyhogy... Ez a daru, ez úgy szerencsétlen, ahogy van egyébként, tehát ez semmi haszna. De tényleg. És én lettem volna, nem akasztam el a fülkébe. Jaj. Azt a rohadt, tényleg el lehet fáradni. Igazából pont most tartok ott időben, ahol egyébként úgy gondoltam, hogy majd így abba hagyjuk. De valószínűleg ezt a következő fél órát, amit még így ebbe beleteszek, az mind azért lesz, mert hogy befejezem ezt a nyomorút feladatot most már. Valahogyan. Azt a mindenit, hát fönt van az áru. Hopp, rossz gomb. Hát jó, a net miatt igen, az egy kicsit azért úgy kicsit kiábrándít, de alapvetően nem segített sokat azon, hogy az idegrendszerem jobban bírja. Meg igazából most a nette nem tudom mennyit csúsztunk, 10 percet talán. Most jön a nehéz kérdés, hogy ezt merre érdemes vinni, vagy merre fogom tudni vinni, mert hogy szerintem itt át, aztán itt le, aztán oda föl. És azt úgy fogjuk megoldani, hogy itt még egyszer megtankolunk szerintem. Mert ez kevés lesz. Addig megkajáltál? Hát egészségedre. Hogy? Vagy nem úgy? Nem úgy. Valami baj van. Ez a fa úgy döntött, hogy ő rohadtul ragaszkodó. És ő nem fog minket csak úgy elengedni. Veszünk egy nagyobb ívet. Ezt megpróbáljuk valahogy így.
Az a azt nem tudom, hogy átvergődünk a jégen. Utána ott mi vár még ránk. Ott elméletileg már semmi veszélyes. Na mondjuk ide például sokkal jobb lett volna az gumi. A pufi gumi. De mindegy. Csak a jeges szakaszok miatt megyünk láncossal, mert ott oda viszont nagyon muszáj. Az a baj, 240 literből szerintem mi nem érünk vissza. Úgyhogy itt át kell gondolni nagyon. Haladnék a helyedbe. Az jó kis fa volt. Úgy. Azaz. Igazából valami van. Nem irigylem azokat, akik a valóságban is ilyen körülmények között dolgoznak. Mármint, hogy nem a hidegre gondolok, hanem a hajtépéses kérdésre, hogy amúgy elég kiakasztó lehet. Hát ez a kocsi, ez nem valószínű, hogy erre a feladatra igazából jó, de hogy most már tényleg mindegy. Mert két ilyen magas szedüles feladat van. Aztán onnantól kezdve már végül is nincs, azt hiszem, több. Aha, és itt kéne lemenni délnek. De cserébe elmegyünk megtankolni. Mert ennyi kevés lesz, ez szinte biztos. Ez a kocsi egy dolgot tud nagyon zabálni. Most is csak 22 literre próbál itt átvergődni, úgyhogy közben nem halad, tehát hogy azért az mondjuk eléggé gazdaságtalan. A cserébe nem érdekli ott egy fa, tehát hogy jön az... Mi? Megfejeli? Hello! Megtorpan, a hegyen főfele fölvált és megtorpan. Mondjuk ezt az automata váltót, mondom, ezt kivehetnék már belőle, ezt a töketlenkedőset, mert ez azért hosszú távon is, rövid távon is bosszantó, de hosszú távon totál káros. Ezer éve megtehettem volna amúgy, hogy ezt a nyomorút izét innen kijjebb rángatom, és akkor nem kéne folyton bejárkálni érte. Mert hogy amúgy... De egyiket nem egy garázs lenne, csak... Baszik rám. Jé, most meg már írja a küldetést? Most nézem. Ez köcsög, én mondom, köcsög. Ezt ide ebbe a kapuba én kirángatom és itt hagyom. Mert innen egy kicsit egyszerűbb lesz főtankolgatni, hogyha nem kell érte folyton bemászkálni.
Na. És akkor hajrá. Innentől irány a túlsó part. Hát nem tudom, hogy itt ezen a havason hogy fogunk átjutni, de igazából egyik irányba se könnyebb, mint a másikba. Nem erre sziklás, meg folyón kell átmenni, ott meg jegem és folyón. Hát sehogy se jobb. Igazándiból sehogy se jobb. Csak másképpen szar. De a nehézségek, azért nehézségek, hogy megpróbáljuk őket leküzdeni. Úgyhogy megpróbáljuk őket leküzdeni. Vagy sikerül, vagy nem. Itt a szikláktól nem megy, ott meg a jégtő. Nagyon király. Nem mintha itt egyébként nem lenne sziklás, de még mindig nem annyira, mint a izé fele. Na, hajrá! Így egy ilyen low plusszal, ameddig lehet haladunk, aztán reménykedünk benne, hogy minden fasza lesz. Igen, ugye a híd az itt sincs. Hol lehet itt átjutni? Emeletleg itt több helyen is át lehetne, hogyha itt le tudnék így menni, akkor itt emeletleg... Ja, de ott hogy megyek föl? Ó, bassza meg az anyád. Akkor nem megyünk föl. Akkor simán csak valahol leugratunk. Ott próbálunk átmenni, ahol az izével annó átmentünk a Tatarinnal. Ez itt nagyon sziklás. Ugye? Nagyon-nagyon sziklás. És nincs mihez csörlőzni se. Na mindegy, egyszer élünk. Úgyhogy az avaz nincs messze, úgyhogy... Igen, tehát ez már pont meredek. Jó, hát legalább nincs mihez csörlőzni, tehát hogy ennyi volt. Igazából lényegében. Itt annyit tudok még variálni, hogy... Ez is egy hülyeség. De hogy... Indulj már be! Hogy mert ha át tudnám egy kicsit billenteni... Azaz. Apu. Ki vagyok én? Hogy feladjam? Ennyi. Ennyi kérem. Semmi probléma. Meghekkeltük a játék fizikáját egy picit, de az nem gond. Na itt az a baj, hogy itt ezen a nagyon izén a múltkor ugye főborította a Tatarint, ezek a cuccok itt. Úgyhogy nem vagyok boldog, hogy erre kell jönni, de valami lesz. Mögöttünk szakadt be a jég, de hát ez teljesen alap. Na, küldünk neki egy kicsit nagyobb tempót, hát ha valahol elnézem és meghalunk. Még nagyobbat. Megkerüljük pikpak az egészet, mert erre sokkal olcsóbb a kenyér. Jól lekötözték amúgy. Hoppá-hoppá. Mondom, hogy csúszik. Igen, itt is át lehetne kelni, de nem fogunk. Vagy mégis, mert hogy itten meg bajok vannak. Aha. Ez nem volt betervezve. Hát, fasz tudja, hogy errefele hogyan fogom akkor kivitelezni.
alakul a dolog. Mindegy, itt kimegyünk, itt a szélire. Ne kérdezzétek, hogy ez hol logikus, hogy a széle jobb, mint a belseje, de ebben a játékban ilyen problémát nem kell keresni, vagy kérdezni. Mert ezeket a nagy darabokat, ezeken lehet haladni. Aztán igazából, amíg előről kapar, addig nem lesz probléma. Mert addig húzza maga után, akármi történjék is. Próbálom itt kisilabizálni, hogy amúgy itt hogyan van a műjégpálya. Hol van az átjutási pontunk? Itt. Aha, oda valahogy be kell jutni. Most se lesz egy egyszerű dolog. Ahogy elnézem. Aha, az a gond, hogy ez baj. Itt csak itt tudok ráfordulni, valamelyest is. Így. És akkor azt a szart, ezt valahogy úgy kell áthúzni ezen a dolgon, hogy... Mondjuk mindegy, mert ez a nagy cucc nem fog tudni elsüllyedni. Csak én magam. De itt átugratunk egyenest. Így valahogy, és ide jobbra át egyből. Kimegyünk ívre, aztán onnan vissza. És akkor minél nagyobb ívet tudok itt venni. Annál kevésbé megy le a segge. És ugyanez fordítva. Itt meg a halál megy fel itt a domboldalon. Mert ott a halászfalu. Ó, nagyon szuper. Igazándiból már ott a cél előttünk. Csak itt ezeken a sziklásokon kell valahogy épelmével átvergődni. Nem lesz egyszerű, de lehet, hogy a vízbe fogunk mindjárt belekormányozódni, hogy egy kicsit nyerjünk. És már írja, hogy egyébként, hogy hova kell menni. Tehát... szemünk előtt a cél. Próbálok olyan ösvényt találni, ahol a lehetőségekhez mérten a legbarátságosabbak a sziklák. Ezekkel a kicsikkel úgy nincs nagy problémám, csak amelyik beszorul a tengely alá. Na, az barátságtalan. Az jó, hogy megtankoltunk, bár így most annyira nem tűnik feltétlenül fontosnak, de azért jó. És azt hiszem, hogy itt a fákon keresztül át tudunk valahogy vágódni. Bár ekkora utánfutóval még nem próbáltam. Kicsit indokolatlanak a méreteink. Megkerüljük ezt a tanyát. Bum. Megpróbálunk itt valami olyan ösvényt találni, ami használható. Mert ha itt beragadok, akkor az nagyon nagy cumi lesz. Előfordulhat, hogy sikerül. Aha, sikerült?
Vagy most éppen miért nem haladunk? Most miért nem halad? Nem értem a problémáját. Pedig itt csak erre lehet jönni, mert... Hát arra is... Nem, arra egyáltalán nem lehetett volna, mindegy. De erre kéne megoldani valahogy. Viszont akkor vissza. Úgy, küzdködj, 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 azaz. Még egy kicsit küzdködj, még egy kicsit, arra már nem jó. Még egy kicsit, úgy. Nem. A bodegát mennyire vertük szét, nagyon, az nagyon jó. Nem úgy alig erős a gép, csak úgy mondom. Most baj van. Mert most valahogy beleforgattam magamat ebbe a fába. Jó, mindegy. Mert hogyha ez menne úgy, hogy... Hogy így, aha, így már jó. Mert itt már talán tudok olyan fordulót venni, hogy itt a, ha eljutunk a kisebb fás részhez, ahol már ki tudom döntögetni a fákat, ott már talán nem lesz baj. Csak hát addig kell valahogy kinavigálni azt a dögöt. Még itt ezt a két fát itt megkerüljük itt valahogy. Mondom, valahogy. Most mibe akadtál meg, te szerencsétlen? Jó, hát akkor nem kerüljük meg, gondolom, mert úgy döntött ő felsége, hogy nem. Nem tudom, hogy miért. Hogy ott közben mi volt a probléma, azt nem tudom. A ragasztós fa megint, vagy nem. És most meg megy. No para. Mondjára lehet kihúzzuk, kicentizzük. Úgy, úgy, szépen, finoman. Kéne, hogy mozogjon, nem akar. Na, mindjárt segítünk neki. Mindig kétdel szórakozzál már. Na, jó van. Én mondjuk, itt mondjuk már azért csak megmozdultam volna. De rántunk rajta egy kicsit, hát ha az segít. Aha, nem. Nem tudom pontosan, hogy mi a kínja. Lényeges lenne, hogy mozogjon, de nem akar. De hátrafele se amúgy, vagy most mi a helyzet? De hogyha hátrafele megy, akkor előre miért nem? Véletlenül sincsen itt akkora hely, hogy kényelmesen elférjen. Ez véletlenül is. Csak tudnám, hogy akkor hol rángassalak át, tehát hogy... Én meg gondolom sem erre, mert most már megint se előre, se hátra nem tudok menni.
A ragasztózott néni kétekkel ne szórakozzál már. Bizonyára nem úgy kéne ezt csinálni, ahogy csinálom, és akkor sokat segítene a helyzetem. De szerencsére legalább most már ott tartunk, hogy most már esélyem sincs. Mert már megint ott vagyunk, hogy totális káosz van. Hol a náthás názáreti szú, te? Hol vigyelek át? Miért nem megy hátra? De tényleg, miért nem megy hátra? Nézd meg, is nem engedi el a fát, tehát még csak véletlenül se, pedig jó irányba húzná. Mindenhol fa. Nem tudom, hogy hogyan kéne csinálni, fogalmam sincs. Tehát egészen egyszerűen nincs ötletem. Sehol máshol még ennyire se férne el szerintem, ez az egyik. A másik meg az, hogy konkrétan vissza se tudom már tolni. Kurva messze van, az a baj. Azt ott hagytuk a izé picsába. A célegyenesben vagyunk, mert ugye az ott messzességben már a reptér. Messzességben az ott a reptér. Tehát oda kéne vinni. De ne akadjál már bele a ragasztózott fába, légy szíves. Tényleg ez a baj az egésszel, hogy mintha ragasztós lenne. A sebességváltó is baszik. Ekkora egy hulladék szart, komolyan miért ezt adja a játék, hogy ezzel csinált hülye gyerek. Ja igen, hitbox van persze. Elfejtettem. Ki fog fogyni a naftám. Na, Istenem, haladjál már valamerre. Most már elfáradtam. Az a helyzet, hogy az internet problémám az mindig csak főbasz, és onnantól közben nem vagy olyan. Kérdés csupán, hogyha most alá parkolok, akkor abba az irányba, de nem jó, mert ott az a fa, az megint nem tudom, hogy éppen mit érez.
Az lenne jó, ha át tudnék ott valahogy inkább bugolni rajta sem, mint normálisan átjutni, mert... Nem, mondjuk most pont olyan szituá... Ezt nem hiszem el, bazd meg, hogy... Csukodj már be, te... Na, ne idegesítsé! Azaz, az úgy teljesen tökéletes lett volna, hogyha ha tényleg hajlandó átbugolni, de nem. Nem, ez így édes, édes mindegy. Ez itt maximum akkor lehetne valami, hogyha így összekötném. Nem, akkor sem. Igazából akkor sem. Támasztó lába, az konkrétan fának a túloldalán van, tehát... Az a baj, hogy nem tudok annyira kizúmolni, hogy egyszerre lássam az egész képet, és nem látok olyan lukat, ahol, ahol igazából ennél jobban átférne. Azt kéne, hogy föl kéne borítani, azt visszapak... Na, mondjuk most már legjobb, mert most már legalább a kerekeim közé is beszorultam. Eddig tök jó. És innen? Tehát ha a másik irányba akarom meglökni, akkor a másik irányba fogja valószínűleg ugyanezt a szindrómát eljátszani. Aha, pontosan. Tehát, hogy egész egyszerűen nem tudja hova fordítani magát. Nem a súlyával van a baj, hanem a méretével. Tehát egész egyszerűen nem fér át. Most azon agyalok, hogy hol tudnám ezt esetleg még máshol kimozgatni. Pedig olyan rohadt kicsi hiányzik amúgy hozzá, hogy kiérjünk, mert igazából utána már csak kisfák vannak azon, meg már át tudok menni. Ez az a geci, amin nem tud átmenni. Meg itt akad be hátul. Itt, ahol most, de nem, mert itt se. Hogy jó van, át a hordón, te szerencsétlen. Nem, sem messze vagyok. Még ide vissza kéne tolni egészen a izéig a házig. Mennyire csak lehet ide vissza. És akkor megpróbálni ott arra hátrafelé még az esetleg segíthet. Vagy nem, nem tudom, ugye meglátjuk. Az úgy jó, defekt, még vagy kettőt basszál oda, jó van, nagyon helyes. Kurva anyád, tényleg, ez mi volt? Ez mi a gyászom volt, amikor semmi nem történt? Az előbb hátrafele átment rajta minden gond nélkül. Ne idegeljél már fel, hogy útban vagy. Ne borítsd föl, légy szíves. Hú. Na hajrá, menjünk arra. Próbáljuk meg emelre. Hát erre se fele, erre fele se lesz jobb, mert itt se fog tudni elfordulni. Nem, nem így se fog tudni elfordulni, úgyhogy rohadjál meg ott, ahol vagy, bazd meg. Ügyzem, hogy a kifogy, defekt az van. Picsába az egésze. Hogy honnan a náthából kéne akkor ezt megpróbálni, hogy ne kelljen körbe menni. Illetve lehet, hogy nem, mert nem tudok körbe menni.
Na, mozogjál már, mi van veled? Na, most mibe akadt el? Ő se tudja szerintem, na mindegy. Ott is nem tudom mi van. Na, haladjál már. Istenem, bazd meg is. Ráparkol a, izé, a faládára, és az fogja meg. Tehát még jó, hogy a, ezek ilyen törhető dolgok, nem? Még egy nagyobb ívet próbálok venni, hát ha innen ebből az irányból esetleg. De úgy látom üzemanyag terén, hogy ez az utolsó ilyen irányzat, ami bejöhet. Jöhetne, bejöhetne. Hogyha nem lenne eleve szar az egész, eleve szar az egész ötlet. Csak tudnám, hogy akkor hol a picsába kellett volna ezt átvinni. Most csak azért jövök ki ide előre. Már hogyha innen visszatekerem. Így. Pedig erre fordulhatna annyit. Talán, hogy kimenjen. Azaz. Csak nem lesz elég üzemanyagom. Mert itt, ezen a csapás irányon talán kiférne. Jó van, most már az a baj, most meg már nem megy. Már nincs elég üzemanyag. Na, az most mi van? Istenem, hát nem hiszem el, hogy ekkora egy hulladék után futott, egyébként ekkora szarokhoz, hogy full fölösleges. Ekkorákkal menni. Pedig itt átférne, csak nincs elég üzemanyagom. Ó, Istenem. Olyan körülményes, hogy ez olyan hihetetlen. Menjünk ki ezzel. Töltsünk át. Azt lehet, hogy megpróbálok ezzel is rásegíteni, hogy ráhúzzak. Esküszöm, ezek a feladatok megvan. Nem tudom, hogy ennél hogy lehet nehezebb még ez a játék? Mert amúgy alapvetően az az útvonal nem volt rossz, amit végül választottam. Mert hogy jól lehetett rajta haladni. Tehát ez az egész itt már innentől kezdve egy ilyen gyaloggalop lenne. Mert ezeket a fákat itt már ki lehet döntögetni. Jó, nem mintha ennek magas lenne a hasa, de... vagy 200 méterre céltól, 200 méterre. Vagy még annyi se. Rossz irányból jövök. Fedd már be a lükvercet még idén.
Igazából nem a, nem súlya, nem a súlyával van a baj, a méreteivel, tehát hogy egész egyszerűen nem ide való. De hol akartam én itt kijönni? Úgy Isten igazából. Nem már látom? Nem látom. Itt talán kiférne, ezen ahol most megyek be. És miért nem tudok refújulni? Ez hülye? Ez jó ötletnek tűn, de igazából szart se érek vele, nem tudom, hogy mi történik. Nem tudom most melyik fa, melyik ága, melyik nyomorút, melyik izéje, most éppen mibe akad meg, vagy mibe nem. Telibe úgy van méretezve ez az egész erdős szakasz, hogy ha ez a pici nem lenne itt például, ez a gyökér, ami most balról esik nekünk, akkor már egyébként lehet, hogy haladnék. De nem, mert cserébe itt van, és nem fér át. Nem fér át, bazd meg. Nem fér át. Fő borítja a saját magát inkább, de nem, azért se fér át. Tehát még véletlenül se. Na, és most még beszopta a kerekeket oda. Hát ilyen nincs a földön. Na, azért ám. Na, még egy kicsit. Ennél jobban azt a kicsit. Éppen mi történt? Haladjál már, azaz, ne finnyáskodj, előre, gyerünk. És nem engedi, konkrétan nem engedi, tehát fizikailag nem csúszik el a fán, oda hozzáér és hozzáragad. Ez borzasztó egyébként, hogy ezt mér így. És én értem, hogy a kis skútokat ugye megfogja az ág, mert oké, mert megfogja. Fogja is meg. De ezeket a böszme állatokat már csak nem kéne. Van olyan erejük, mint az állat, aztán mégis szar. Most is megint mi történt? Mi változott az előző 20 méterhez képest, hogy aztán úgy döntött, hogy aztán itt most megállunk. Most pont rossz helyen állok a Dannal amúgy, de nem baj. Fú, bazd meg. Nem engedi el, nézd meg, nem engedi el, bazd meg, nem engedi. Az utolsó centig és szenvedés feszegeti. Csak hogy aztán végül elengedje. Nézd meg, ez a fa, most a legutolsó az, amelyik éppen a buzit játsza szerintem. Hát nem tudom, bazd meg, egész egyszerűen fogalmam sincs, hogy éppen mikor mennyire geci. Egyébként Lükvercbe szándékoztam rakni, de így se volt rossz. Megőrülök ettől, bazd meg. Ettől megőrülök. Ettől is, hogy mikor mennyire vagyok izé közel a ponthoz. Idegesítsé már mást. Na, és akkor... ezt a faszt... állandóan kinyitja a darut.
így fogok beragadni, amúgy. Semmi, meg sem mozdul. Igazából lehet, hogy ez lenne a megoldás. És visszamászik. Tehát azonnal visszamászik, mert teljesen egyértelmű, hogy az a dolga, hogy, az, hogy ott geci legyen. Más nem is fordulhatna elő. Ha nem geci, akkor már nem is jó. Direkt egy ilyen idióta. Azt fogom csinálni, egyébként, hogy elkezdjük magunkat odahúzni. Szóval próbálunk előre fele is menni. Hát ez nem jött be. Jó, hát akkor nem ezt próbáljuk meg, hanem mondjuk így. De nem, mert nem borítja meg, hanem csak... Na, mondjuk most egyébként jónak tűnik. Nem. Se előre, se hátra, hogy baszná meg az anyját. Semmi. Még véletlenül se. De hogy igazából mi a faszér, azt nem tudja meghatározni, mert semmiben nem akad meg. Mibe? Pont úgy vannak elhelyezve a fák, hogy ez a fajta méretű szar egész egyszerűen ne menjen át. Pedig itt vagyunk a szélén, tehát ennél kijebb már nem tudom hozni, ahol már nincsenek izék fák, mert ezek a kicsik, ezek már nem fák, ezeken már átmegy. Baloldalihoz a pót közepét, hát igen, az lenne jó, meg tudnám borítani, de hát olyan darusom nincs itt. Az lenne még a másik ötlet, de úgy kell ezt az üzemanyag kérdéseit gazdálkodni, hogy... hogy jó legyen. Már nem marad itt fa a környéken, csak ezek a gecik, amiket nem lehet kidönteni. Tudom, miért nem látom a másik oldalát, mindegy, hát nem baj, véletlenül sem működjön az ötletem. Hát ez semmi, ez lófasz. Ez lófasz kiflivel. Szerintem akkor ezzel elmegyünk üzemanyagért. Hogy valami maradjon, ami használható is. Ezt most már innentől valahogy megoldjuk. Ha ástam, akkor felborítom a picsába, aztán újra darúzom, de hogy ezt innen most már elvisszük a célig, az is biztos.
Na. Most úgy is sötétedik. Jó, hogy ez itt közben megjár a motorja. Azt hittem már. Így könnyen lehet. Így. És akkor... Most tényleg darúzni szeretnék. Ezt leszarom, ha lehullik róla. Most már nem érdekel. Most elgurul a kocsi, az tök jó, anyádat gurulsz el te. Mert ilyenkor nem tudom, ilyenkor megbugosodik, aztán csinál érdekes dolgokat. Még igaz, hogy hamarabb megy el mellőm, hamarabb tolom el magam. Csak annyira lepődtem meg, hogy elfelejtettem beszélni. Pedig az nem rám val. Tehát most nem tudom, hogy pontosan mi az, amit látunk, de most megpróbálok valami elmebeteg dolgot csinálni. Pedig az. Figyeljetek, mert ez durva lesz. Igen. Most az a fa az ott nem tudja, hogy ő igazából hova tartozik. De hogy nem tudja? Kurva anyját. Jó, itt már a valóságot elengedtük. Tehát itt már fölösleges bármit is mondani arról, ami éppen történik. Ez nem igazán akar semmi eredményeset elérni. Jé, 15-össel tudok ilyen izét csinálni, nem is tudtam amúgy. Jó, én értem, hogy mi az, amit látok, csak nem akarom értelmezni. Figyeled? A daruval, hogy mindjárt kiforgatom innen. Látod, hogy forog? Forog az, csak nem tudom, hogy most igazából ezen a fán valaha át fogja bugolni, vagy nem. Azt nézd, da! Hát sose láttam még ilyet, esküszöm. Jó. Őszintén legyek, nem tudom, hogy mit csinálok és hogy miért. De hogyha így kibugol a izéből, akkor beszarok. Nézd meg. Hát ez nagyon halál. De most amúgy konkrétan mi a franc történik? Viccen kívül már. Már fel se dolgozom. Mi? Miért nem tudom a trailert? Azért mondom. Az azt... Az igen! Nem mondom, hogy eltörjük a játékot, de nagyon jó úton haladunk hozzá, hogy igen. Hogy az legyen a végeredmény. Igazából. Hopp. A fa gondolkodóba esett, hogy most, na most mi legyen.
Semmi gond, mert hogyha még ezt egy párszor eljátszuk, lehet, hogy csak ennyit kell csinálni, hogy akaszgatom föl le a pótot, és akkor egyszer csak nem tudom, meggondolja az életét. Istenem, de rossz. Most amúgy semmi nem tudom, hogy mit csinálok, mert hogy nem erre nyomom. De próbálj meg a másik irányba, hát nem olyan nagy, nem olyan nagy dolog az. Azaz. Azt a mindenit most visszaraktam? De várj, onnan már nem tudom kiszedni. Ne idegesítsé. Üha. Jó rajta van a fán, de... De amúgy... Hátulja is lebeg már egyébként. És ha most én ide kötöm... Nem, akkor is igazából bugos, de hogy így egyre viccesebben. Ezt egy párszor eljátszuk, szerintem jó lesz az úgy. Ajaj. Hova készülsz? Azaz. Most ki jött a fából. Mi az ördög történik? Még mindig nem fér ki a seggétől. De, mindjárt. Mindjárt jó lesz az. Most én elhiszem amúgy, hogy halad. Nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, szerintem halad. Egyelőre legalábbis. Úgy nézett ki. Lehet, hogy már nem. Jó, nem baj, még egyet emelünk rajta. Hát nagy dolog. Aj, cute. Ott már a fa regenerálódik. Ez ki mondta, hogy nehéz volt? A kurva élet baszná meg. Bocsánat, de ez... Ezt addig rángattuk, ameddig ki nem bugolt onnan. De teljes mértékig, tehát hogy itt már... Teljesen elengedtük a valóságot. Hova kell ezt leadni? Ennyi idő alatt kimentem volna egy stílfűrésze, kivágtam volna három fát, aztán nyomja a tesó, ott is lettünk volna már kétszer. Ez kegyetlen volt. Ez kegyetlen. Na, hát... 4 óra durván,
De ez is megvan. Szerintem a következő alkalomra ezt átszervezem ezt a járműparkot. Szerintem ezzel nem fogunk többet ilyen feladatot ellátni. Ez a setup tök jó volt az Azovnak. De hogy... így ennyi. Tehát... lényegében... nem rossz ez így, csak nem a jó. Igen. Ezt jól meghatároztam. Tehát a lényeg az az, hogy ezt legközelebb rá átgondoljuk. De megoldódott. Megoldottuk. Vért izzadtunk. De megoldódott. Hát nem mondom, hogy nem kellett hozzá bug, hogy ideig eljussunk, és nem mondom, hogy amúgy nem volt bugos az a rohadt küldetés, hogy nem nagyon akarta ezeket a tankokat úgy normálisan jelezni, mutatni, nem nagyon működött a fémdetektor, nem nagyon működött nálam, ez most egy semmi szinte. Úgyhogy nem tudom, hogy mi a gyász van vele kapcsolatban, de az biztos, hogy akárhogy is ez már ilyen nehezített hard mód, vagy a fasz tudja, de akkor is megoldjuk. Nincs meghátrálás. A siker élmény a miénk, ez a lényeg. Úgyhogy már viszem is oda, aztán rohadjatok meg vele, engem aztán nem érdekel, hogy mit csináltak. Siker! Egy kész. Az GG. Te jó Isten. És tényleg ott van, már csak a repülős van. Fú, a marha minden itt neki. Hát ez... ez nagyon nem volt. Ez nagyon nem volt semmi. Itt van the star in the sky. Itt az a baj, hogy fogalmam sincs, hogy mennyit kell fordulni igazából. De mindenképpen ilyen nagy szart akar kirángattatni velem. Ami aranyos, mert ahogy elnézem, ezt is erre kéne kihozni, ha jól látom. Nem, még egyszer nem. Itt maximum azon gondolkodtam még, hogy éjfélig még belefér. Az biztos. Hát, most azon gondolkodtam, amúgy, hogy lehet, hogyha nem vagyok hülye, és nem itt hozom át, hanem itt körbe a szikláson eljövünk. Tehát ott sem biztos, hogy el tudok férni vele, szóval nem tudom. Na várjál, itt azt csináljuk, hogy akkor ezt lerakjuk, mert innentől kezdve nem ez kell. Hanem a másik, ne kérdezd, mindegy, a másik kell. De mielőtt még azzal bármit is kezdenénk, tegyük rendbe a vasat, meg töltsük föl. Aztán nem tudom, hogy még mennyi idegszálam maradt, meg hajszálam. Ja, ebbe sincsen már nagyon üzemanyag. Milyen érdekes helyeken van üzemanyag tartálya, tök fura. Azt hittem, hogy ez egy ilyen szervizes doboz itt lent. Az igényesen rátolattam, hogy vaksötétbe. Megjött Gyuri bácsi. És azonnal okosabbak vagyunk. Igen, egyébként... Mire rájöttem... most, hogy ugye... hogy ugye végignéztem a térképet, már rájöttem, hogy amúgy igen, ott mintha lenne egy B-tervre lehetőség. Kicsit közelébb állunk ezzel a szerencsétlennel. És erre kiszívom a dumbból, hát anyád olyan hülye vagy.
most meg a kicsiből szívta ki, mindegy. Ez így volt izgi. Hát! Igen, így is mondhatjuk. Na, azt hiszem, hogy fölhypoltuk a járgányt. Jó, annyit még megnézhetünk végül is, hogy milyen arra fele a terep, és hogy úgy egyébként most ott miből áll a feladat. Igen, ez valahol tiszta sor volt. Mert ezt mutatja is, hogy mert ugye ezt kell elvinni. Csak nem aktiváltam a feladatot. Tehát ugye igen, ezt kell elvinni, itt mutatja is, hogy és akkor oda kimegyünk. És akkor, hogyha itt a körbe megyek a vízparton, akkor az, vagy valahol itt, azt már lehet, hogy ki is tudok ugratni, csak még sose figyeltem. Hát a hála az égnek kintre vittünk üzemanyagot, vagy hát lehúztuk a hegyről a Tatarinnal az üzemanyagot. Úgyhogy ott akkor elméletileg fogunk tudni tankolni. Ez itt kifér a fák között? Nem biztos. Ó, az előző szituációhoz képest ez kés a vajba. Úgy átfér, csak úgy át. Na, ott se volt. Nem volt még nekem elég, miért állok neki egy új feladatnak? Egyébként Gyuri bácsi, ha még itt vagy, akkor egyébként köszi a tippet, ugye megtaláltam azt a izét. Én szeretem a fáj, így az biztos. Mert ugye miattad találtuk meg a másik tankot, ugye ahogy mondtad, pont ott volt. Csak kicsit fostam, hogy nem fogom tudni őket fölvenni, mert ugye egyébként tökre nem működött a metal detektor, tehát hogy így hasra megoldottuk. Én azon gondolkodtam, hogy itt a lik, ezt nekünk hagyták meg, hogyha lett volna annyi eszem, hogy nem kormányzom neki a izének. Dehogy gyenge. Ezek után. Kár, hogy nem nézted az előző egy órát. Az nem volt gyenge. Azt se tudom, hogy itt honnan fogok fölmenni. Itt is néztem, honnan megyünk föl. Jaj, te erre. Nem lesz ez gyenge. Itt fölugratunk, itt már egyenesen át tud jönni. Az igazság ezzel a tajgával kapcsolatban, hogy amennyire Tajmírt kisújból kirázta, itt már ez is ilyen kicsit ilyen vért köpős szituációban nyomja. Na, mennyivel gyorsabb lett volna, ha erre jövünk? Ugye elsőre is. Marha minden itt. Jelöljem már ki, mit csinálok. Ott jó buli lesz átmenni. Itt ez ilyen jeges szar.
Itt ki se fogok tudni ugratni vele szerintem. Csak nem jövök el vele végig a jégen. Na mindegy, egyelőre menjünk el odáig, mert már az is szép, szép teljesítmény lenne. Aztán ha elérjük az ilyen 80-60 liter környékű üzemanyagot, akkor szerintem mindenképpen izé lesz leakasztás, aztán elszaladunk az utánfutóhoz, mert valamint a kint, ami van üzemanyagos, mert... Mert ott hál' Istennek legalább tudunk kint tankolni. Oda most mi az a... miért a sziklafal van kijelölve előttem? Valószínűleg megint ugyanaz lesz a probléma, ami az előbb. Hogy leért a... leért a jószágnak a bele. Ja nem, csak simán ilyen szar a talaj. Kedvencünk a sziklák. Hát nem tudom, hogy van-e akkora dőlésünk, hogy itt főreángassuk. Erő még csak-csak lenne. Ha nem szorulna be. Mondjuk ezen lehet, hogy tudok azzal segíteni, hogy kikötjük a picsába. Ja, de itt nyomatékra kéne váltani, és akkor lehet, hogy meg is tudnék mozdulni. Azaz, azaz, úgy, nagyon jól csinálod. Azért ezek a fák itt mondjuk most stratégiailag jó helyen voltak. Na, maradjunk annyiba, hogy... Aha. Ó, nem lesz itt semmi baj, csak megint hackeljük a rendszert. Vagy megpróbáljuk legalábbis. Most nem fér el, vagy... Ja, valami olyasmi lesz, hogy nem akar elférni. Vagy csak simán megint letette magát, de... Jó van. Jó kávézást. Addig itt szenvedünk. Aha, szerintem ez itt lehasalt. Igen, nem lesz baj, mert... Az úgy nem jó. Azaz, rántunk rajta egy elegáncsosat. Mondjuk én a helyébe azért már csak megmozdultam volna. És nem tudom, hogy mi a kínja igazából. Nénikét, de már bazd meg ezt a kurva darut, mi a faszomnak raktam föl. Hú, baszki. Nem kellett volna már nekit nekiállni szerintem. Nem tudom, mi történt. Meg hogy itt miért akad meg. Itt miért akad meg? Úgy egyébként. Ez nem tudom, miért nem jut eszembe az előbb, hogy ezt is lehetne. Na, ez az, haladunk. Megy ez, mint az ágyba szarás. Kiássuk oda magunkat. A jégnél jobbra.
És itt lent a folyón? Vagy melyikre gondolsz? Ja... Itt erre gondolsz, ugye? Itt erre? Mekkora ötlet? Jó, ezt megfogadjuk, mert... Mert valószínűleg ott ki se tudtam volna rángatni akkor ez a szar. Ahogy itt rémlik, hogy milyen szűken ugratott ki a Tatarin is. Csak az Azovot kellett volna hozni, nem ezt. De mindegy, most már neki szaladtunk, úgyhogy... Az lenne a tuti jó. Hát itt szerintem... Én azért csak veszek egy nagy ívet. Még akkor is, hogyha ez itt ilyen jeges. Látom. Meg lesz ez így. És itt is van. Hát igen. Aha, csak olyan fasza ívet sikerült venni, hogy ez a fa ez itt megint köcsögöt játszik. Akartam átszaladni a sziklákon. Muszáj lesz. Ez egyszerűen nem tudok más. Ú, de alatt lassú az egerem. Nem tudom mi a fasz lett vele egyébként, hogy ennyire rosszul működik mostanában az a váltó téma. Menj már át rajta. Azaz, úgy. Öcsém. Azért a láncos gumival az ennél nagyobbat harapnék. Na, maradjunk annyiba. Ha én lennék a te. Jó lenne kijutni valameddig, ameddig még van üzemanyagom. Mondja, fél tagnál vagyunk, aztán még semmi. Ez üresen is nehéz az a pót egyébként. És egyébként ez egy kör lesz, Gyuri bácsi. Vagy itt is többet kell fordulni. Ne szórakozz! Hát nem ér ennyit a küldetés. Hát akkor tök fölösleges ezzel a szarral jönni amúgy. Hol vagyok? Itt vagyok mindjárt. Akkor itt emelre. Tele. Ja, ott van a vízben. Most már látom egyébként, hogy hol van a repülő. Itt tök nem szúrta ki a szemem. Akkor viszont lehet, hogy ezt átgondoljuk. És akkor ezzel igazából, hát nem tudom, hogy most az első, lehet, hogy az első kört se teljesítjük, hanem ezzel kijövök, aztán akkor itt összeszedjük az üzemanyagossat. Aztán akkor, ja, kijövünk valamivel, ami képes a feladatot teljesíteni, nem pedig csak szenvedés. Mert oké, az útvonal most már nagyjából tiszta, hogy ez a nagy dögge, hol lehet körülbelül elvickélni. Csak lehet, hogy az azoknak a fogyasztása, meg ereje, meg hát az, mondom, plusz egy tengely, azért az csak-csak.
Darut nem is hozunk akkor rá szerintem, mert hát szerintem az fölösleges. Igazából ezen is tök fölösleges. Igen, ezt már lehoztam, úgyhogy valamivel lentebb van, de nincs teljesen lent. Itt van fönt. Ez nem előrelátás volt, csak valahogy éreztem, hogy az ott fönt nem lesz jó helyem. Aztán mivel a Tatarinnal csak addig tartott a küldetés, ezért csak odáig hoztam. Kettő irányból lehet lemenni, mivel meg kell fordulni. Én szerintem lehet, hogy ezt úgy fogom csinálni, hogy elmegyünk föntről. A folyómedren se lenne rossz közlekedni, csak nem valószínű, hogy lehet. Kötce. És akkor... igen. Honnan? Na most segíts. Mi a szar van? Nem látok semmit. Itt vannak szétszórva a repülőgép alkatrészek valahol, vagy... vagy mi a gyászom történt? De mit rángattál ki? Mert hogy oda kellett hozni a bótot. És itt vannak a repülőgép darabjai, hogy innen kell darúzzak, vagy... Ne szórakozz! Hát ezt ezzel innen ki se fogom tudni szerintem szedni. Hát kizárt. Vagy mégis. Amúgy rohadt baszóka, de hogy amúgy most mi történik? Szerintem nem fogja tudni kihúzni. Az a daru, ez kevés lesz hozzá. De hol a többi alkatrésze amúgy ennek a szarnak? Talán mintha itt lenne egy rendellenes folt. Vagy minden alkatrésze itt van, vagy... Beszarok be, hogy azok amúgy nagyon durva. Hát nem tudom, ez így annyira nem fasza. Meg kell próbálni egy kicsit tolatni. Ja, végül is így se rossz. De ez nem is izé orosz gép, ez egy amerikai gép, nem? Csillag az nekem. Úristen, és ezeket mind innen kell így kizéni. Kóperálni. Beszarok be, hogy azok nagyon durva. Amúgy kibaszott király, mondjuk amit most csinálok, az inkább csak poén. Ja. Meg inkább csak állatság. De ezt hogyan fogom erre a szarra rárögzíteni? Ez a legnagyobb darabja, mi? Hát igen, ez így tök jó lett volna, hogyha... Jó, föl fogok borulni. Így jó, most legalább reszeteltük a darut.
Ez amúgy is megvan már kergőve. De eddig miért tudtam megemelni? Van baj. Nem tudom, hogy jövünk ki. Ah, így, jó. Ezt nem fogom tudni ezzel a darúval szerintem megemelni. Azt sem tudom egész eddig hogyan hoztam el, szóval. Nem, mert nem, sehogy se jó. Ha csak nem tényleg úgy, hogy innen a szírtről mondjuk rádarúzni a izére. De szerintem ez így, ez ott rohad meg, ahol most van. Egy kicsit elhúzzuk innét az útból. Elmenjünk az üzemanyagért, aztán szerintem a legközelebbi alkalomra megszűlöm én ezt egy kicsit jobban. Most konkrétan ez a part of the airplane fuselage, azt hiszem, ja, ez a teste, amit most kibányáztunk, így véletlen. És akkor igazából, mivel már egyszer végigmentem, hát én eskü nem tudom, hogy hol van. Bal alsó sarokban a konténerek, mert ja, ott van, mintha az egy... Nem, mert az is csak jég. Fasz tudja. Mi kell mégis egy engine? Ne szórakozz, hát az egyik szárnya az itt van fönt. Nem? A hegyen. Én nekem az a tűnik annak. Igen, az meg, azt látom, hát az is gyönyörű helyen van, de hogy itt lent, itt nem látok semmit. Itt a bal alsó sarokba. Jó Isten! Hát ezzel a térképpen nem bízták véletlenre a srácok, hogy... hogy szenvedjenek, szenvedni kelljen. De ez hogy lesz rárögzítve? Hát akkora ez a gép, hogy hol fog ez átférni? Ahol erre most hoztuk, szinte esélytelen. Jó, hát biztos, hogy ha elmegyek arra, akkor majd meglátom. Ide meg hozni kell valamit? Vagy mi a szar? Mi ez? Hú, ide meg még szállítmányokat is kell majd hozni. Hát ez zseniális. Nem baj, ezt az üzemanyagot innen most muszáj kijjebb vinni majd. Maximum majd még visszahozzuk, hogyha már nincsen odalent szükség rá. Így né. Hoppá. Majdnem kifértem. Néha nem érzem a csőröst.
Jó sokat kiszedtem belőle a tatarinnal. Repülj! Ne! Pedig olyan jó volt egy darabig. Na, most igazából nem tudom, hogy... Azaz. És ide akarom valahogy főtámasztani. Ne esd le! Ez így nem jó, mert visszamászott. Visszamegyek a jeges... Hol? Itt fönt. Ja, vagy itt, ha mondod, hogy itt lent, és akkor itt föl. Úgy nagyon, nagyon barátságosan néz ki ez a dolog. Na, akkor várja még egyszer ezt a darúzást. Az lesz az. Jó. Haha. Ez lenne a célom, ami most történik. Ez nem a célom volt, ez a stream vége. De azt akartam, hogy ez a nyomorult kurva fölugorjon ide a szírtra, hogy aláálljak a izével, azzal a szarral, és akkor az milyen jó lesz. Hát nagyon jó lett. Úgyhogy akkor szerintem legközelebb majd valahogy innen folytatjuk, vagy valami ilyesmit folytatunk, hogy nem tudom, kijövök ide az azovval. Ennek legalább normális daruja van. Az lesz igazából, az azon az van. Csak az itt a halálfaszán van kettőve, itt. Na, mondjuk annyira messze alapvetően nincs is, de... És menjek oda? Itt is van még üzemanyag. Még ott is van még üzemanyag. Jó, csak azért, hogy ne hagyjuk itt ilyen szar helyzetbe a témát. Akkor menjünk ki ezzel. Aztán rakjunk ott rendet. De igazából ezek a nagy daruk engem nem győztek meg, hogy őszinte legyek. Egyáltalán nem az a halál jó. Szuper erős cuccok. Azt tudja, hol kéne ezzel menni, hogy ne akadjak el. Mondjuk az jó, mert hogyha most ezzel jövök, akkor ezzel lemegyünk ott a déli partra. És
És akkor ott megnézzük, hogy hol van a... Hol van elhagyva a repülőgép alkatrész. Jó felé megyek? Jó felé. Lehet, hogy igen gyorsabb lett volna, mint ezen a nagyon havason, na mindegy. Ez nem is havas, ez sáros. Az jó. Hát ez volt már egy pár alkalommal, úgyhogy... A kedvencem az a nyomorult, kidőlt villanypózna, az egy barátságtalan egy jószág. Az nagyon nagyokat oda tud harapni. Szép vidéken vagyunk. Ennél még... Aha. Ja, ez ugyanolyan, mint a izén. Not a másik felén a térképnek. Ez a rész, ja ez még az... Ó, még messze vagyunk nagyon. Ott megjön a másik ilyen kidőtt genyó. Erre már egyszer valaha jártunk, mert itt már vannak ilyen nyomok. Hogy el van süllyedve a traktor? Meg sem mondtam volna, hogyha nem látom közelről. Hát szóljon az a turbó. Ebből legalább olyan szépen fütyül. Kéne néznem, hol járok, mert nem vagyok teljesen magabiztos. Na, jó felé. És akkor itt erre délnekre fogunk lefele jönni. Onnan föl is kéne akkor viszont kapni szerintem a motort. Meg igazából lehet, hogy akkor most már idehoztam a nagy darust, akkor fölmennél a hegybe is azért. A repülőért. Azt hittem kisebb dologról lesz szó, de hát ez valami nagyon nagy dög, úgyhogy... És háromszor kell fordulni, azt a kurva élet. Az a baj, hogy tényleg pont fordítva kéne, hogy legyen a setup. Tehát, hogy a taigán a nagy darú, és az azovon meg a izé.
A nyereg. Az egy kicsit azért úgy jobb lenne erőviszonyok szempontjából. Csak az a baj, hogy most ahhoz, hogy... az is egy jó megoldásnak tűnik. Bizonyos esetben lehet, hogy célra vezetőbb. Na és akkor itt kell nagyon nyitott szemmel menni. Gondolom mindegyik a vízben. Ja, mondjuk ez nem igaz, mert a másik a hegyen van. Én most nagyon figyelek. Ez a vízben lesz. Nem látom sehol. De térképen se. De már túlmentem volna, vagy... Hol lennék, ha... Ez a szárny lesz, ugye? Vagy ez lesz ez a motorja? Ne idegesíts. Egyébként nem fogom látni. Visszamegyek, aztán megpróbáljuk úgy, hogy kilógatom, és akkor megpróbálok óvatosan itt közlekedni. Hát... Most akkor szerintem befejeztük, tehát hogy ezt most nem tudom, hogy kommenteljem le, mert hogy megint pontosan ugyanaz történt, amit eljátszottam már egyszer a Tatarinnál is, ez a nyomorút, és már akkor is pontosan ugyanennyire kiakasztó volt, hogy ezt azért magyarázza már meg valaki, hogy ezt miért kell erőltetni a játéknak, hogy egy ilyen nyomorult kurva jégdarab az így gondol egyet, és akkor tehát ez egy olyan dolog, amit nem hiszem, hogy a 2 év alatt amúgy nem tudtak volna felfedezni maguk a fejlesztők se, hogy hát ez amúgy annyira nem vicces, tehát hogy ezt nem tud kivédeni. Ezt nem tud kivédeni, ebbe egész egyszerűen csak beleszaladsz, és akkor ennyi. Megpróbálom áttölteni, meg vissza, de fosok, hogy akkor meg bele fog borulni a vízbe, és igazából az a baj, hogy ez az a kocsi, amivel ki tudnám szedni ezt a kocsit. Az pedig annyira nem fasza. Nem ezt akartam nyomni amúgy. Jó, hát úgy látszik, hogy a vízbe talán nem fog beleesni. Talán. De hogy... ja, hát itt van a Tatarina halálba. Jó van. Na, jó, mindegy, ez most már így marad. Mert ezt én most már onnan még egyszer ki nem szedem. Úgyhogy, ja, hát legközelebb lesz mit csinálni. Igazából szerintem... Hogyha itt kimentem a jószágokat, akkor alapjaiban véve már nem olyan vészes ez a küldetés. Mert ha már egyszer végre ide cuccolom az összeset, meg elkezdem kirángatni, akkor már talán nem olyan gáz.
Úgyhogy legközelebb innen fogjuk folytatni szerintem. Mert most azért ez így, hát mindegy. Tehát, ha nem borít föl az a szar, akkor még lett volna kedvem itt megkeresni a motort. Meg még lehet, hogy azt a szárnyat is leszedtük volna. De hogy... Ja. Az pozitív, de most az a baj, már most már semmi kedvem még a Tatarinnal és a térkép másik feléről még ide kijönni, úgyhogy szerintem ezt itt így most... Ja, itt így most befejezzük, aztán majd legközelebb folytatjuk. Köszönöm a segítséget. Hát igazából szerintem nem jöttem volna rá, hogy ezt az utolsó alkatrészt hol fogom megtalálni, úgyhogy ismételten köszönöm az infót. Legalább azért a másik küldi meg van. Mondjuk az sem volt semmi. Úgyhogy ja, innen lesz folytatva, egy gyönyörű szép katarzissal zárok. De mindenkinek köszönöm, aki segített, aki itt volt, úgyhogy jó éjszakát, kitartást a héthez még hónap péntek, jövő héten fogunk találkozni legközelebb. Jó van, mindenképpen megjegyzem. Jó éjszakát nektek, legközelebb folytatjuk, sziasztok!